üdvözöljük új Springfieldben. Kész. Megalapítottam a várost. Most pedig várunk, hogy felkeressen egy híres foci csapat. Uram, az imént hallottam, az Arizona Cardinals-tól jöttem. Menjen tovább. Nem akarsz új Springfield polgármestere lenni? Polgármester? Vonakodva beleegyezek, köszönöm a jól fizetett, dicső állást. Íme az új címerünk. Azt mondom, a harag napjai elmúltak. Új Springfield, király! Ne vessenek csak, nálunk szebb madarak vannak. Igen, na például? Barázda billegető. Lószár. Amint sejtettük, új Springfield trehány uralma katasztrófával végződött. Jé, ez az ember a tévében rólunk beszél. Gazdaságuk hanyatlásának legfőbb oka a lustaság és a hanyagság. Ezt meg hogy derítették ki? Mi választékosan beszélünk, ők primitív szavakat használnak, például tényleg vagy gyere már ide! Tényleg? Azt hiszik jobbak nálunk? Bár gyere már ide! Gyere ide te! Tényleg? És most lássuk, hogy ó Snopfield mihez kezd áram nélkül. Szerkesztőségünk most szerzett tudomást arról, hogy komoly krízis állapot uralkodik a Springfieldi atomerőműben. Ó, de jóságos. Telefonvonalban van az erőmű tulajdonosa, Sea Montgomery Burns. Hello, Kent! Technikusaink a nukleáris energia szakértői éppen egy pici hibát korrigálnak férfias nyugalommal. Biztosítom a közvéleményt, hogy a világon semmi veszély nem áll fenn. Úgy hallom, a végítélet harsonája. Lassan már 3 éve, hogy utoljára megfújták. Ajajajaj, baj lesz ebből. Az emberek ezt atomkatasztrófának nevezik. Atomkatasztrófa, ez a olyan divatos szó. Mi ezt nem kívánatos maghasadásnak szoktuk nevezni. Homi, könyörgök, légy óvatos. Tiros a bemenet. 90 másodperc. Talán ez az utolsó alkalom, hogy elmondjam, szeretem, uram. Ó, a francba! Köszönöm, hogy életem utolsó perceiben ilyen kínos helyzetbe hozott. Édes Istenem, ha megakadályozott, hogy egy füstölgő lyuk váljék ebből a városból, megpróbálok jobb keresztény lenni, csak azt nem tudom, mit tehetnék. Eljött a vég, emberek, itt már az ima sem segít. Itt ezek a szerencsétlen emberek azonnal meghalnak. Ebben a körben, amiben sajnos mi is benne vagyunk, az embereknek egy sokkal lassúbb, fájdalmasabb halálban lesz részük. Jó Isten! Közelgő megsemmisülésünk hallatán a kormány akcióba lépett. Kapcsoljuk élőben az Egyesült Államok kongresszusát! Képviselőház. Tehát a döntés egyhangú. Szavazzunk a javaslatról, mely engedélyezi, hogy kiürítsük Springfieldet. Elvetve! Kedves nézőink, nem először mondom, a demokrácia nem jó semmire! Katonai régiségek! Ezt a cuki darabot kivirnátornak hívják. 6 megatonnás robbanást bír el. Se többet, se kevesebbet. Halihó, szomszédocskák! Miért nem vagytok az óvóhelyecskéiteken? Azért, mert nincs óvóhelyecskénk. Be akarunk jönni. Ó, sajnos ez az óvóhely már megtelt. Tényleg? Akkor megyünk és meghalunk valahol, köszike? Most viszont nincs más hátra. Búcsút kell mondani a nyomorult fenekemnek. Szabad lesz, uram? Fúj! Magának ez borda szelet? Mi ez? Mi ez a rengeteg halál? Mindenki meghalt! Jaj. Mindenkit elvesztettem! Nem! Nem áshatom el magam a bánatban! Én vagyok az utolsó túlélő, és végre megtehetek mindent, amit valaha akartam!
Mai prédikáció, fellép Homér. Hé, az Istenért, emberek! Mi értelme az egésznek? Az én világon semmi! Hová lett a zene? Ja! Honnan vettétek a csuhákat? Néhányunkból csupán boldog mutáns lett. Ó, mutánsok vagytok? Mi egy új és tökéletes társadalmat fogunk létrehozni. Meg kell halnod. Életben vagytok? Az almozott és több rétegben felvitt festék tökéletes óvóhelyét tette a házunkat. Ó, gyertek ide! A sok öldöklés meg bőrevés közben valahogy megfeledkeztünk a szeretetről. Együtt felépítettünk egy utopikus társadalmat, ahol nincs hely erőszaknak, gyűlöletnek és előítéletnek. Gyönyörű gondolat, Ned! Hadd csatlakozzam a magam és a családom nevében az általad felvázolt szebb jövő tervéhez. Most! Barátság a mutánsokkal. Helyes! Marge, ezért vettelek feleségül. Ki akar lopni néhány Ferrari? Én! Azonnal induljunk! Irány vissza oda, ahová tartoznak. Békében akarjuk leélni hátraevő éveinket. Üdvözöljük az Isten háta mögötti településünkön, amit boldogan laknak a kívülállók. Új otthonra találtunk! Ha jót akarsz magadnak, ne fordulj meg! Mondtam, hogy ne fordulj meg!